Sziasztok! Visszatértünk egy új állatbemutatóra az új állatkertbe, amelynek a neve Hunzulore Lindu. A 119. részben bemutatott vad vízibivajok vidáman szaporodnak a kifutójukban. Egy ilyen vízesés mellett én is eltengődnék a forró nyári napokon. A mai állatunk az afrikai disznófélék legkisebb tagja. A bojtosfülű disznó az emlősök osztályának párosúlyú patások rendjébe tartozik, ezen belül pedig, mint a neve is sugallja, a disznófélék családjának tagja. Tudományos neve Potamochoerus porcus, és ennek a Potamochoerus nemnek, amelyben két élőfaj tartozik, ez a típusfaja. A másik faj ebből a nemből a folyami disznó, és mindkettő kizárólag Afrikában honos. A bojtosfülű disznó Nyugat- és Közép-Afrika főleg elsődleges és másodlagos erdeiben honos, de megtalálható sűrű, bozótos, vízes szavannákon, fásvölgyekben, közel a folyókhoz, a tavakhoz és a mocsaras területekhez. Pontosan meghatározott elterjedési területen nincs, általános meghatározásban a bojtosfülű disznó Közép- és Nyugat-Afrikában, míg a folyami disznó Kelet- és Dél-Afrikában elterjedt. Azt mondják, hogy a kettő közötti átfedési területeken akár hibridizálódhatnak is egymással. A legnagyobb elterjedési területe a trópusi erdők Guineától és Sierra Leone-tól egészen a kameruni Szanaga folyóig tartanak, és Közép-Afrikában a Kongó medencében levő trópusi erdők. Ez utóbbi a világ második legnagyobb trópusi erdője az amazóniai esőerdők után. A tudomány számára elsőnek a taxonómia atyjának nevezett svéd botanikus, zoológus, természettudós és orvos Carl Linnaeus írta le 1758-ban a Systema Naturae 10. kiadásában. Sok alfaját különítették már el, de ezek közül jelen pillanatban egy sincs hivatalosan elfogadva. Malackánk hossza 100-145 cm közötti, míg marmagassága 55 és 80 cm között lehet. Ehhez egyik végén egy 30-45 centis farok van csatolva. Súlya 45-től 115 kg-ig terjedhet. Rozsdás vörös teste zömök és erős. A többi afrikai disznófélétől eltérően teljes testét szőr fedi, amely a lábán fekete, a fülén levő bojt pedig, amiről a nevét kapta, fehér, ugyanúgy, mint a háta közepén végigfutó sörénye. A pofája fekete, de a szemei körül és az állkapcsa mentén fehér csíkok vannak. Az állkapocs szőrei hosszabbak, mint máshol, a kanok esetében különösen hosszabb ez a bajusz. A kanok csak kevéssel nagyobbak, mint a kocák, és a pofacsontjaikon mindkét oldalon egy kis kúpos kidudorodás van, agyaraik kicsik és élesek. Ez a kis kúpos kidudorodás csontból van, és valószínűleg a pofájukat védi verekedés közben. Jó malachoz hűen túrja a földet az ormányszerű megkeményedett pofájával, de az agyarával is ki tudja kaparni a föld alól az áhított gyökereket, vagy bármi egyebet. 4 lábúja van, ezeken pata található, de lábújhegyen szeret járni, mivel mindig csak az első 2 ujján lépked. 2 hátsó patája soha nem éri a kemény talajt, csak a sárban süllyed annyira. Valószínűleg ez fogja meg abban, hogy túl mélyre süllyedjen. Magányosan vagy kisebb csapatokban él, a legtöbb ilyen csapat egy család, 6-10 közötti egyeddel, amelyekből általában az egyik kifejlett kan, de láttak már több mint 100 egyedből álló csapatot is, kondás nélkül. Bejáratott útvonalait megjelöli fákhoz dörzsölve láb, nyaki és orbitális mirigyeit, ugyanakkor az agyaraival is megkaparja a fák törzsét. Ez biztosabb módszer, mint hogy morzsát szóljon a földre. Nappal is aktív, de főleg éjszaka és a krepuszkuláris időszakban. Pihenő idejében elbújik odukban és a sűrű növényzetben. Táplálkozás szempontjából mindenevő. Megeszi a növényeket, a kisebb állatokat és még a dögöt is. Attól, hogy megeszi a dögöt,
Főtápláléka mégis inkább gyökerekből, gumókból, hagymákból áll. Ezeket pótolja gyümölccsel, magvakkal, diófélékkel, vízinövényekkel, de füvet is legel. Gyógynövényekkel is táplálja magát, begombázik, a tojást is megeszi, gondolom az sem zavarja, ha már kikelőfélben van. Ezek után a rovar, a csiga, a gyík és más hüllőfajták már delikatesznek számítanak. Sokszor követik a csimpánzokat és megeszik azok maradékát. Mármint nem az utóterméket, hanem azt, amit a csimpánzok eldobálnak. Szinte folyamatosan kommunikálnak, röfögéssel és visítással. Hangokkal riasztják egymást, nyugtalan hangokat és passzív hangokat is tudnak kiadni. A kanok harcolnak egymással, farkukkal ostorozzák az ellenfelet, összeütik fejüket és hangosan kiabálnak egymásnak. Nem tudni, hogy ez egymás verbális sértegetése vagy saját magukat bíztatják. Túrják a földet, mint Popeye a habokat. Háremjüket agresszívan védik mindenféle betolakodótól, még a ragadozóktól is. A párzási időszak főleg ősszel van, a kocák évente egyszer ellenek. A legtöbb malac februárban és júliusban születik. A vemhesség 120-127 napig tart, ezután 1 és 6 közötti malac születik, de az átlagos a 3-4. Ezeknek súlya 650 és 900 g között van. A kocák fészket építenek száraz fűből és lehullott levelekből, 1 méter mélységgel és 3 méter átmérővel, majd a fiatalokról mindkét szülő gondoskodik. 3-4 hónapos korukban történik az elválasztás, de a malacok a következő alomig az anyjukkal maradnak. 6 hónapos korukban már felnőttkori bundájukat veszik fel. Az ivarérettséget kb. 2 éves korukban érik el, és a pofájukon levő fekete foltok is csak ekkor jelennek meg. A malacok veszély esetén holtnak tettetik magukat, de erről a felnőtt korukra már leszoknak, és inkább menekülésre fogják. A vadonban 10-15 évet élnek, de fogságban megérhetik a 20 éves kort is. A bojtosfülű disznó természetvédelmi besorolása nem fenyegetett, és egyelőre nincs nagy fenyegetés számára, viszont attól még állományai csökkenőben vannak. Nem szerepel a CITES-ban. Afrikában a húsa miatt is vadásszák, a kongói medence egyik kedvenc vadhúsa. A gaboni piacokon eladott vadhús 40%-át teszi ki. Szereti a manióka és a jamgyökér farmukat, ezért kártevőként is számon tartják. A fogságban való nevelés kísérletei kimutatták, hogy a befogás során érzékeny a stresszre, és emiatt az újszülötteknek alacsony a túlélési aránya, ami 11-57% közöttit jelent. De gyorsan alkalmazkodik a szűk környezetekhez és az emberi társasághoz. Magyarországon a Budapesti Állatkertben, a Szegedi Vadasparkban, a Veszprémi Állatkertben és a Nyíregyházi Állatkertben láthatunk bojtosfülű disznót ecsetfülű disznó néven, habár a Nyíregyházi Állatkertben én nem találtam. A következő kis részletben a Budapesti Állatkert bojtosfülű disznója mutatja be a túrási képességeit. Köszönöm, hogy megnézted! Ne felejts el feliratkozni, megnyomni a lájkot, belépni a Discordra és híreket olvasni a planetzoo.hu oldalon. Legyen szép napod!